Részlet Omrán Mikhail Ivanov, A fény és a színek című könyvéből. Isten nem a fény, de a fény vezet el hozzá bennünket. Amikor találkoztam Péter Danov mesterrel, nagyon fiatal voltam, és még az utamat kerestem. Egy nap megkérdeztem tőle: Mester, melyik a legjobb módszer Isten megtalálására? Kapcsolatba kerülni vele, érezni a jelenlétét? Azt válaszolta: a fényre kell gondolnod, összpontosíts rá, és képzeld el, hogy az egész univerzum bele van merülve a fénybe. Követtem a tanácsát. Magától értetődően Isten nem a fény, végtelenül több, mint a fény. Nem lehet megismerni, de még csak elképzelni sem. Ha a Teremtés könyvében az áll, hogy ő teremtette a fényt az első napon, az azért van, mert ő nem a fény. De ezzel alkotta meg a világegyetemet, és mivel ez az első kiáramlása, minden erejét, erényét és hatalmát tartalmazza. Ha a fényben keressük, megtaláljuk Istent. Ezután nem sokkal hallottam, hogy a mester azt mondta, hogy a spirituális munka célja az, hogy úgy áramoltassuk magunkban a fényt, ahogyan a vér kering a testünkben. Így értettem meg azt, ahogyan a vér nélkülözhetetlen testünk egészségének, úgy a fény nélkülözhetetlen a spirituális egészségünknek. Úgy döntöttem, hogy egész létemet ezen igazság elmélyítésének szentelem, és azt kívánom, hogy ti is elfogadjátok ezt. Ha szokásotokká válik, hogy a fényre koncentráltok, érezni fogjátok, hogyan hat rátok, hogyan tisztít, hogyan élénkít fel, hogyan formál, hogyan kelt életre benneteket. Azon a napon, amikor belétek költözik, Isten is szállást vesz bennetek. Bármilyenek legyenek is az életkörülményeitek, bármivel foglalatoskodtok is, időről időre mélyedjetek el egy pillanatra magatokban, és képzeljétek el, hogy beléptek a fénybe, átitatódtok vele. Volt már ilyen élményetek? Egy meditáció alatt, vagy miközben önzetlen szeretettel egy kedves gesztust teszel, soha nem érezted magad belülről felragyogni, mintha lámpák világítottak volna benned, mintha fény áradna a tekintetedből, a kezeidből? Gondolataitoknak, érzéseiteknek, kívánságaitoknak, terveiteknek megfelelően változik a fény bennetek. Ez a fény jelzi, hogy közeledtek Istenhez, vagy távolodtak tőle. Egy nap, még ha nagyon elfoglaltak is vagytok, a feladataitok, kötelezettségeitek nem veszik el minden időtöket, figyelmeteket. Talán van néhány szabad percetek. Akkor gondoljatok a fényre, koncentráljatok rá, és az apránként elhozza nektek a békét, a kiegyensúlyozottságot, az erőt és az igaz tudást. Azon a napon, amikor a fényt helyezitek minden földi kincs fölé, majd Isten fiainak és lányainak fogjátok érezni magatokat. És amikor a fényre koncentráltok, gondoljatok arra, hogy beléptek abba az áramlásba, ami átjárja az univerzumot, táplálja a kőzeteket, növényeket, állatokat, embereket, minden látható és láthatatlan teremtmény. Tegyük élővé a színeket önmagunkban. Péter Danov mester éveken át kongresszusokat rendezett Tarnovo város közelében. Egy nyáron, amikor megérkeztünk, meglepődve tapasztaltuk, hogy a konferenciaterem falát különböző színű selyemmel borították. A falakon pedig pompás szimbólumokat és geometriai ábrákat ábrázoló festmények lógtak. A kongresszus során a mester feltárta előttünk, hogy a jövő tudománya a fény és a színek tudománya lesz. Mivel a fény a létező legnagyobb erő, ez adja az életet a köveknek, növényeknek, az állatoknak, az embereknek, és neki köszönhető, hogy a világok keringenek a kozmoszban. Ami a színeket illeti, soha nem szabad elfelejtenünk, hogy azok a fény variációi. A mester írt egy könyvet a Színek testamentuma címmel, amiben elmagyarázza,
hogy ezek a világmindenségben tevékenykedő entitások megnyilvánulásai. A 7 szín mindegyike szellemlényekkel áll kapcsolatban, melyek hatalmas hierarchiákhoz tartoznak, és a beavatottak tudják, hogyan lehet a gondolatokkal olyan színes fénysugárnyalábokat alkotni, amiben az égi teremtmények jönnek-mennek. Vannak olyan versek a Bibliában, amelyek, ha tudjuk, hogyan kell azokat kimondani, különböző színeket hoznak létre, és amikor beteg embereknek mondják ki, javítja azok állapotát. Ez igaz a Korán egyes verseire is. Amikor még Bulgáriában éltem, néha tanulja voltam ilyen ápolásnak, és láttam, hogy beteg emberek gyógyulnak meg olyan versektől, amelyeket török hodzsák olvastak fel az ágyuknál. Az összes szent könyv tartalmaz olyan szavakat, amelyek csodálatos hatásokat képesek kiváltani, mert ezek a szavak rendelkeznek az ige erejével, és az ige fény. A mester meg akarta értetni velünk, hogy nem elég, ha a színek csak esztétikai szempontból az általuk nyújtott öröm kedvéért érdekelnek. Azt akarta, hogy átítassuk vele magunkat, tanulmányozva, hogyan hatnak ránk. Természetesen, ha megpróbáljuk gyönyörű színekkel körbevenni magunkat, azok kedvezően befolyásolnak minket, de ez felszínes marad. Miközben tudjuk, hogy entitásokhoz kapcsolódunk, rájuk összpontosítva, sikerül őket életre kelteni bennünk. Segítenek nekünk megnyilvánítani az erényeket, melyet képviselnek. Támogatnak minket erőfeszítéseinkben. Mert ahogy a színek a fény variációi, az erények az isteni tökéletesség variációi, amely mindent tartalmaz. A mesterrel való találkozás előtt már dolgoztam a színekkel. A legpontosabb megjelenítéshez egy prizmát használtam, amelyet a nap helyzetének megfelelően állítottam be. Ha egyszer sikerült magam jól átítatni egy színnel, képes voltam vizualizálni, elképzelni, hogy elmerülök benne, hogy teljesen átítatja egész lényemet. A színek olyan erők, amelyek hatnak az agyra, és az agyon keresztül az egész testre. Felfedeztem, hogy a vöröstől az ibolyáig, és az ibolyától a vörösig hatni lehet minden testrészre, minden létfontosságú központra. Nincs olyan szerv, amely ne érintene meg a 7 sugár. Később, hogy a színek hatásait jobban tanulmányozzam, úgy döntöttem, hogy befestem a szobám ablakait. Pirosan kezdtem, aztán narancssárgára, és így tovább. Ebben a térben színes fénnyel körülvéve meditáltam, és néhány napig megfigyeltem, hogyan hat rám ez a szín. Aztán mindent lemostam, és másik színre váltottam. A lilával éreztem, hogy kilépek a testemből. Meghívtam a barátaimat, hogy lássam, milyen hatással van rájuk ez a szín. Elaludtak, és a virágok szinte azonnal elhervadtak. A lila szín megölte őket. Hozzáteszem, hogy a gyermekek jó fizikai, sőt, pszichológiai fejlődése érdekében jobb, ha nem viselnek lila öltözéket. A színek birodalma oly gazdag, nem is tudok mindent elmondani nektek, amit felfedeztem, amit éreztem, amit a színekre összpontosítva megtapasztaltam. Átítattam magam velük, felerősítettem őket magamban és körülöttem, majd kivetítettem a térbe. Ekkor értettem meg, hogy a különböző sugarak ismerete és használata egy magasabb szintű tudás.